Nyugd bele. Gyere ide! Nézd csak, oda nézd! Gyere ide! Figyelj! Persze, gyere ide! Gyere ide! Innen jobban látod, gyere ide menni! Ide csak menj! Figyelj! Figyelj, de nézd! Nagyon figyelj! Oda nézd! Nagyon figyelünk. Apa is menjen oda! Nagyon figyelünk. Mindjárt. Mindjárt! Mindjárt. Pezsek? Igen, felvettem. Pezsek! Figyelj, Gergő! Figyelj! Így nagyon-nagyon a fényképezünk. Nem, figyelj! Vigyázok. Gergő, mindjárt kijön a vulkán! Megtön könnyű ettől a... Figyeljetek! Figyelj! Azt a vulkán! Aztán, látom. Nézzi, látod! Látom. Nagyon jó. Bence, mondd azt, hogy mi van benne. Mondd el apának, hogy te mit tettél bele. Festék van benne? Ne épsz rá! Nem. Nem szoboggázik. Nem. Nem, Gáz. Nem szobog. Nem. Nem szobog tönkre.